Hello, üdv mindenkinek! Ez a harmadik szezonom, ragyogó idő lett, elmúlt a hajnali pára és köd, még picit szerintem a kezdetén vagyunk a szezonnak, de hát ami késik, remélem nem múlik. Minden évben más, ebben az évben szerintem előbb megindulnak. Tavaly nagyon szép és hosszú ősz volt. Most hát elég ágas-bogas területre értem, és majd mindjárt megpróbálom valahogy megközelíteni a helyet, de ott már látok néhány csiperkét, ha minden igaz. Ezt megnézzük, hogy mi újság vele. Nehogy karborszagú legyen, mert az ugyebár nem fogyasztható. Nos, tehát kicsit megsértjük, megvágjuk, és rögtön látható, hogy bizony ez sárgulni kezdett. Ez biztos, hogy nem ehető. Marad szépen itt az erdőben. Na, találtam, ez megint csiperke gyanús, hát aztán mindjárt kiderítem. Ennek jó vastag tönkje van, és jó kiszélesedő tönkje van. Mindjárt kiderül, hogy karborszagú vagy nem. Tönkjénél megvágom, és szaglásra is nagyon kellemes szaga van. Itt is megsértjük egy kicsit, és az előzővel ellentétben ez egyáltalán nem sárgul, és egész más az illata is, úgyhogy ez szedhető és ehető is. Megy a kosárba. Tavaly ezen a területen például nagyon szép és elég sok piruló őzlábgombát találtam. Hát most idén egy hónappal előbb vagyunk nagyjából, és itt bizony találtam néhányat, ami elég nagyra nőtt. Ezek már persze előregettek, úgyhogy hát minden év más és más. Úgy látszik, hogy ezek korán kibújtak, annak ellenére, hogy idén nagyon későn jött az eső. Ez egy jó terület, vizenyős, lapályos, megtartja a csapadékot, és hát persze itt van az ember nyoma, tele szeméttel minden. Gratulálok, hogy tört volna le a kezük, amikor kihozták ezt a sok vackot, de azt nem értem, sok mindent nem értek, de hát ezeket be is kell ide hozni, becipelni. Hát nem egyszerűbb leadó, lerakó helyre elvinni. Nem értem. Olyan pipa vagyok, hogy az hihetetlen. Ebből is kevés van, de látszik, hogy kezdi foglalni a területet, úgyhogy ezt a néhány szemet csak azért szedtem le, hogy jól látható legyen. Tehát ő a szegfűgomba. Nagyon finom leves, elég aromás amúgy, és nagyon finom leves készíthető belőle. Persze ennél egy picit többet kell majd szedni, de várok vele, visszanézek úgyis néhány nap múlva. Biztos vagyok benne, már látszik a területen, hogy azért bujkálnak, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ennél sokkal-sokkal több lesz majd belőle.
azért találtam egy karcsút, nem olyan hatalmas példány, de ez már kibújt, és már a kalapja is szétterült. Őzlábgombából is több faj létezik, van olyan, amelyik nem ehető, bár a többsége azért nem súlyosan mérgező, mégis kellemetlenséget okoz, úgyhogy én a karcsú őzlábgombán és a nagy őzlábgombán kívül, ja bocsánat, még van a piruló, ezeket szedem és fogyasztom. Tehát megnézzük szépen közelebbről. Nyugodtan ki lehet venni gumóval együtt. Nem peremes a gumója, látható. A kerti őzlábnak peremes lenne a gumója, ennek nem dupla a gyűrűje. Nagyon szép, egészséges, hát nem túl nagy méretű, de mivel ezt az egyet találtam, azért megmutatjuk otthon is. Ez is ugyanolyan finom rántva, mint a nagy lábgomba. Na hát, félig meddig lejártam a lábam. Ahogy említettem, ez egy korai időszak lesz még itt a nagy gombavadászatra, és és nem is az út mentén, hanem nagyon eldugott helyeken néha találok azért érdekességeket. Ez valamilyen tinórú lesz, ugye nem lemezei vannak kalapnak, hanem csöves szerkezetű, ott termeli a spórákat. Nem tudom milyen tinórú, otthon megnézem a határozóba. Hát ez is egy érdekesség. Amúgy nagyon sok fajt itt a mi környékünkön nem nagyon látni. Hát ez a tinórú, ahol van, ott elvileg akár vargánya is lehetne, de persze ez még mindig bakancslistás, és egyelőre várat magára. Korhadt tuskon növő, nagyon szép, rikító sárga színű apró kis gombák. Hát ilyen is létezik, de étkezési célból gondolom nem érdekesek. Hát számomra biztos nem. Meg vannak még ilyen aprócskák, aztán vannak némileg nagyobb bacskák is, de ezekkel nagyon nem lehet még mit kezdeni. Egyszer nem tudom mennyire látszik. Apró kis pöttyök. Ebből majd egyszer csak nagyobb gombák lesznek. Persze nem tudom milyenek. Biztos nem ehetőek. Aztán, hogy saját magamat is megcáfoljam, azért akadnak még ilyen-olyan gombafajok nálunk is a környéken, de hát ezek fogalmam sincs milyenek, meg hát étkezési szempontból nem annyira érdekesek, viszont gyönyörűek. Ahogy mondtam, azért van élet a föld alatt. Ezek is gyönyörű kis apróságok. Hát amikor fényképezőgéppel járok erdőt, azért nyilván jobban örülök neki. Amikor inkább ehetőt keresek, akkor azért megcsodálom ezeket is. És tessék, jövök, megyek, és mibe botlok? Hát nem tudom, mibe botlottam. Úgyhogy mivel ma aztán nem sok gombát szedtem, étkezési célból ez nagyjából
használhatatlan lesz, mármint a mennyiség. Úgyhogy ezt most elviszem, és otthon szépen határozóba meg fogom nézni, amennyire lehet utána járok, hát ha be lehet azonosítani egyértelműen, már csak az érdekességképpen. Hát őt sem tudom, hogy milyen gomba. Ha a fényképezőgép lenne nála, akkor azt biztos megörökíteném, de persze ennél kicsit jobb fények kellenének. És ahogy járok kelek, na itt van egy meglepi, mert ez aztán nem mondható szokványosnak. Hát ez méreteit tekintve ez már jó 2 maroknyi, vagy inkább több is. Hát ez egy pöfike, pöffeteg, méghozzá nagyon egészséges és kemény, tehát valószínűleg, hogy gasztronómiai értéke is egyszerűen tetten érhető lesz. Úgyhogy ezt most valószínűleg szépen hazaviszem, felszeletelve, olyan, mintha rántott húst enne az ember. Itt van mellette még egy pici, azt még békén hagyom, hadd nőjön. Nos, újra erdőjárás és gombakeresés. 2 nap telt el, hogy találtam azt a bizonyos óriás pöffeteget, és a mai nap, ami biztos, mint terv, az az, hogy visszamegyek, mert maradt ott 2, direkt meghagytam, kisebb darabkák voltak, hát majd kiderül, hogy 2 nap alatt mi történt velük. Ma hajnaltól mostanáig úgy szemergett, nem sok eső esett, de mondjuk pont ideális idő a gombák növekedéséhez, mert jó kis dunsztos, párás idő van. Meglátjuk, hogy ez mennyit hoz majd, persze a későbbiekben, ez nem a mai napra igaz. Ez a pöffeteg, ez a biztos mai terv, aztán meglátjuk menet közben még, mit találok. Bár messzebbről nem annyira látszott, de egy-két gombát láttam itt valami oknál fogva már nem a helyén. Ezt megláttam, és itt a környéken egyszer csak lilatönkű pereszkét találtam. Ez is nagyon jó ízű, ízletes gomba, úgyhogy egyértelműen felismerhető, legalábbis számomra mindenképp. Ezért ezt nem kell ellenőre se bevizsgáltatnom. Nem tudom, mennyire látszik, talán látszik, hogy lila a tönkje. És nagyon jó illata van. Lesz még itt egy pár, úgyhogy azokat is szépen begyűjtöm. Nos, ezek a lilatönkű pereszkék kicsit most meglepik voltak, de ilyen a természet. Mindig más arcát mutatja. Hát egy icipicit szemerkél meg, hogy a leveleket megmozgatja a szél, nyilván a lombokról is hullik néhány csepp, de hát ezt a fát szerettem volna megnézni közelebbről, és akkor egyszer csak hát gyönyörűség. Hú, mit találtam, fogalmam sincs milyen gomba ez, de hogy káprázatosan szép, az egészen biztos. Hát ez egyszerűen gyönyörű.
pazar. Csodálatos. Nem fogom bántani, nem ismerem. És ha nem ismerem, akkor természetesen békén is hagyom. Gyönyörűek. Sárga tönkje van. Hát varázslatos. Hát ez az, amit még itt a környékünkön én legalábbis nem nagyon találtam, talán kevésbé is kerestem, de minden esetre ez originál laska gomba, ami hát egy vegyes pörköltbe iszonytatóan finom lesz. Most már lesz benne csiperke, laska, illatönkű pereszke és pöffeteg. Egyelőre nem sok, de változatos. Kezd tisztulni egy picit, lassan talán még a nap is kisüt. Most úgy gondoltam, hogy pár ilyen kidőlt fatörzset azért közelből megnézek, és hát egyik másikon azért vannak szépen gombák, illetve itt, hát ez megint ugyebár nem tudom, hogy micsoda, de szép kis kupacban nő, nem tudom milyen, őszintén szólva majd érdekel, úgyhogy meg fogom nézni otthon. Hát étkezési célból mindenképpen békén hagyom, akkor is, ha netán ehető. Valami történt egy ilyen kupaccal, lehet, hogy amúgy már el is öregedtek, meg talán eláztak, de még jönnek aprók, tehát ebből még lesz utánpótlás, ez valamiért kikerült már a földből, de minden esetre visszarakom. Így. És hát ezt a pár darab laskát találtam, hát ugye azóta nem, de hát vannak itt szépen, megint csak nem tudom milyen, de hát vélhetően valamiféle taplógombák, egész rendesen beterítették a törzset. Hát ahogy mondtam, megpróbálok kidőlt fatörzseken keresni gombát. Hát itt messziről fehér lett, ez mondjuk nagyon kis egyszerű gombácska lehet. Nem tudom milyen. Hát nőhet persze itt akármi is rajta. Viszont amin biztos nem nő gomba, hát ez egy autógumi. Itt az erdő közepén, tehát ide el kellett cipelni. Nem tudom ki az az idióta, aki erre vetemedik, mikor ezt le lehet adni ezernyi helyen máshol is. Itt valami nagyon dolgozott, gondolom valami fakopáncs. Hát egy elszáradt fa, nem tudom, talált-e valami kaját, de ha igen, akkor egészségére. Na jó van, megyek tovább nézelődni. Már messziről kiszúrtam, hogy valamik ott ágaskodnak. Hát ezek szépséges, gyapjas tintagombák, nem túl nagyok, de szépek. Is van még belőle egy-kettő.
sőt van ott még nagyon pici, úgyhogy majd az is ki fog bújni. Ezek az őszi színek még így dunsztos, párás időben is amúgy gyönyörűek, szerintem. De hát még csak november, hát mondjuk úgy eleje, közepe felé lépdelünk, így aztán elég sok még a zöld. Aztán van itt nem túl sok petrezselyem gomba, hát elég aprók, de a fajgazdagságra azért utalnak. Aztán itt is van valami, olyan kis nyálkás teteje van, fogalmam sincs milyen gomba, de nem baj, szépen marad a helyén. Meglesem, nem hiszem, hogy haza kísérne, mert hogy nem ismerem, hogy milyen gomba. De gyanús. Ugye a galléria az olyan, amilyen, fehér lemezei vannak, és bizony, hát ez most vagy bocskor, vagy csak peremes tönk, azt nem tudom. Minden esetre egy gyönyörű kis gomba. Nem tudom, hogy milyen lehet. Ha valaki esetleg látja majd a filmet és felismeri, akkor kérem, jelezze nekem. Ősszel, ha megfelelő az időjárás, hát akkor azért csodák történnek. Egyszer csak megmutatja magát ez a bizonyos föld alatti élőlény, ami behálóz minket, és a talpunk alatt mindent körbefon. Nem tudom, ugye bármilyen tuskon nőnek, hát talán, nem tudom, mindegy. Az, hogy gyönyörű, az biztos, és nagyon szép számmal van itt belőle. Hát igen, a természet maga egy csoda, nem csak ősszel, de most az ősziben tudunk gyönyörködni. Szép lassan közelítek a 2 nappal ezelőtt talált pöffeteg lelőhelyhez. Hát kíváncsi vagyok, hogy megtalálom-e őket, és hogy milyen állapotban vannak. Aha. Az egyik itt van, ez már biztos. Hát ez nem lett nagy. Azt hittem, hogy netán növekszik valamennyit. Nem így történt. És itt pedig ott van a helye az óriásnak. Hát van itt egy picike. De szépen békén hagyom. Azt hittem, gondoltam, netántán növekszik valamennyit még. Ezt sem tudom, hogy őszinte legyek, mondjuk most megázott. Őt is békén hagyom. Legyünk telhetetlenek, ki tudja még mekkorára nő, és persze, ha esetleg megúszza, hogy bárki vagy bármi, esetleg vad kiforgassa, hát akkor az is elképzelhető, hogy millió spórát szór szét, és jövőre, 2 év múlva, 5 év múlva több lesz,
és esetleg még nagyobbak. Na jó van, akkor itt ebbe az erdőbe már régen jártam, úgyhogy megnézem, mi újság. Tehát most az eső hatására szinte bárhol találok gombát, nem feltétlenül ilyen nagyokat, és ezt már persze megint nem tudom, hogy milyen gomba. Úgyhogy ha netán látja valaki, ugye megmutatom a tönkét, ha netán látja valaki ezt a filmet, akkor és ért hozzá, vagy van ötlete, kérem jelezze, egyébként otthon majd úgyis meg fogom nézni én is ezért határozóba. Itt van egy-két szép példány, nem sok. Úgyhogy egyelőre szépen visszahelyezem. Szóval most elég sok helyen bújnak ki, szinte bármerre nézek, nagyon apró, picike gomba mindenhol bújik és nő. Hol kevesebb, hol több, hol kisebb, hol nagyobb. Itt is van, aztán itt vannak ilyen nagyon picike, aprók, amik majd egyszer csak nagyobbak lesznek. Nem kell sokat mozogni, és már látni őket. Hát van itt néhány, aztán még ott is. Majd mindjárt megvizslatjuk, hogy milyenek. Itt is van egy szép darabka. Itt följebb is vannak. Ezek már valószínűleg öregek lesznek. De egy kupacba ígéretes. Mindjárt megszemléljük akkor közelebbről. Mi fánterem ez a néhány gomba, bár szó szerint nem fánterem, de pont a helyén van. Na. Följebb jövök, mert hatalmas tányérokkal vannak. Ó, hát még ez sem ázott meg, és úgy tűnik, hogy nem öreg, de majd mindjárt leellenőrizzük. Valamilyen csiperke. Otthon beazonosítom. Annyira már jártas vagyok azért. Nem, tehát volt gallérkája, az előzőnek már lejött. És nem peremes a tönk, hát bocskor meg egyáltalán nincs. Szépen ez is haza fog kísérni. Van még ott. Az egyik már szerintem előregedett, a másik, meg talán még az a harmadik, az is lehet, hogy használható. Hát, már nagyon hazafelé lébleltem, aztán még gondoltam itt az út mentén, hát ott van talán 15-20 méterre az út, ami keresztül szeli ezt az erdőt, hát ugye aszfaltos útról beszélünk, de mindegy, ez szépen hazavisz az autóhoz, a parkolóhoz, és hát gondoltam még ide benézek, közben még a nap is kisütött ugyebár. Hát igyekeznem kéne, mert aztán a végén még nem kapok otthon ebédet, aztán kénytelen leszek a most begyűjtött gombákból készíteni magamnak, ha késnék otthonról.
Aztán egyszer csak nagy meglepire találtam itt hát ez valamilyen tinórú, most az, hogy milyen, azt meg nem mondom, de minden esetre jó, szép darabka, nem mondható nagyon kicsinek, kicsit már öreg, mindenképpen azért szedtem le, hogy igazán jól be tudjam azonosítani. Ilyen nagy gombát, már ilyen típusút még egyáltalán nem szedtem, illetve nem is találtam. Úgyhogy ennek is örülök. Végül is a mai nap jól telt, sikerült beszerezni pereszkéket is, meg csiperkéket is, illatönköt, szürke pereszkét, szóval mindegy, nem volt sikertelen ez a nap se. Gyönyörű szép példány. Na, meglátjuk, mi lesz legközelebb.